Kell találni izé? Kell találni. Hát az. A kérdés meg az adat is. Na, jön rá, van itt. Ott van a másik oldalon, ennek az épületnek azon az oldalán az nagy domb, az az épület hangáron. Ezt lehet menni. Igen. Se nem tudom, hogy mi a feladat. Ott van egy. Hátul. Én. Nem tudom. Ki tudod? Álljál már meg. Az mind kék? Nem való. Az nem igazolódik szerintem. Itt a fedezék. Ne kapok iráig. De csak izé így jön, nem? Ezek kéne lőni. Meghat. Snipernek így.
Itt fölmegyek, akkor tudom pofán nézek mindenki. Hát valami? Hol corner? Corner? Beütöm annyi volna. Ott is egy kék benne nyelv. Szóval kiállom. Tiszta. Gyorsabb. Azt mondjam, gyere.
tudod fogni? Megint izé van, nem? Erősebb a másik. Eddig még az nem volt olyan tehet. A lőnek. Ez a hákunk. Akkor jó, hogy lőnek. Tök jó, hogy ott nagy. Az első sniperes killem. Hallod? De, most írtam ki. Sniper.